krumplis lángos. A burgonyát hámozzuk meg, kockázzuk fel és főzzük puhára. A megfőtt burgonyát szűrjük le, melegen törjük össze, majd hagyjuk kihűlni. A langyos tejbe tegyük bele a cukrot és az élesztőt. Hagyjuk 5-10 percig pihenni a keveréket, hogy az élesztő felfusson. Tegyük egy tálba a lisztet, keverjük el a sóval, majd tegyük hozzá a főtt, áttört burgonyát és a felfuttatott élesztőt is. Alaposan dolgozzuk össze a tésztát. Körülbelül 10 perc dagasztás után takarjuk le konyharuhával, és meleg helyen kelesszük 45 percig. A megkelt tésztát vegyük ki az asztalra, és olajos kézzel szaggassunk ökölnyi darabokat. Kezünkkel húzzuk szét őket lángos alakúra. Melegítsünk olajat egy serpenyőben, és egyenként süssük ki a lángosokat, egyszer megforgatva. Egy szalvétával fedett tálcára terítsük szét őket.